Sziasztok! Még egyszer üdvözlünk mindenkit! Remélem mindannyian azért vagytok itt, hogy megvédjük a sajtószabadságot. Mindannyian ezért vagyunk itt, és nagyon sokan vagyunk itt. Akár hiszitek, akár nem, mi tényleg egy civil kis csoport vagyunk. Alapvetően egyetemisták. Azért szerveztük ezt, hogy egy olyan hiteles civil kezdeményezést mutassunk föl, ami tényleg hat. Azért kértünk arra politikusokat, hogy ne jöjjenek el, mert ha ellenzéki politikusok vannak itt, akik egyébként is a kormányt támadják, akkor nem lesz hiteles, nem lesz civil ez a rendezvény. Remélem most fel tudjuk mutatni ezt, hogy van igazi civil kezdeményezés, ami arra törekszik, hogy megvédje a sajtószabadságot. Fiatalok vagyunk itt, és többen csináljuk ezt a megmozdulást. Sokan. Azért csináljuk sokan, és azért mondjuk el ezt az egész beszédet is sokan, amit együtt írtunk, mert azt gondoljuk, hogy ugyanígy ezzel lehet megmutatni azt, hogy igenis van szerveződés. Amikor azt hinnétek, hogy csak egyedül vagytok azzal, hogy igényetek van a sajtószabadságra, amikor egy pillanatra úgy gondoljátok, hogy mindenki ellenetek van, és sikerül lenyomni, akkor ezzel megmutatjuk, hogy nem. Hallgassátok meg ezt a beszédet, már ha el tudják mondani. Kedves egyetemisták, diákok, sajtószabadságért aggódó civilek! Ezt a mai tiltakozást azért szerveztük, mert a készülő új médiatörvény erőteljesen korlátozza a sajtószabadságát, ezzel csorbul a demokratikus jogunk a szabad véleményformálásra. Mi, mint diákok és felelős állampolgárok, felháborodva, zavartan és értetlenül fogadjuk, hogy az új médiatörvény elfogadásával tovább sérül a jogállamiság eszméje, folytatódik a jogállami keretrendszer lebontása. Az új médiatörvény megfogalmazása szerint az öncélú sajtószabadság helyett közösségelvű értékrendet kívánja megteremteni a magyar médiában. A január 1-től hatályba lépő jogszabály ráadásul nem tisztázza, hogy mit ért közösségelvű értékrenden. Elfogadhatatlan! Elfogadhatatlan, hogy a készülő törvény azonos véleményszolgáltatóként kezeli a teljes sajtót. Ennek célja a kormányzatot bíráló kritikák elhárítása. Ennek érdekében ruházza fel korlátlan hatalommal, korlátlan jogkörrel a médiahatóságot, amit nem csupán közszolgálati médiumok, hanem a blogok, az online véleményportálok, a nyomtatott sajtó, valamint a kereskedelmi tévék felügyeletére is kötelez. A sajtó egészét arra kötelezi, hogy megfeleljen valamilyen homályos, tisztázatlan közakaratnak, közerkölcsnek. Úgy gondoljuk, hogy a magyar állampolgárok nem csupán képesek, de jog is van ahhoz, hogy milyen véleményeket fogadnak el, és melyek azok, amelyeket elutasítanak. Felnőtt emberek vagyunk. A média... A médiahatóság a közerkölcs fogalmának megfoghatatlan jelentése mögé bújva róhat ki büntetéseket. A médiatörvény olyan gumiszabályokat tartalmaz, amelyek az írott és az online sajtót szabad prédaként vetik a médiatanács elé, egy abszurd és antidemokratikus képződmény elé. A médiatanács kénye kedve szerint elhallgathatja akármelyik médiumot, mondva csinált okokból kutakodhat a szerkesztőségekben. A médiaszabályozás A médiaszabályozás szükséges mértéken lehet politikai, szakmai viták tárgya. Viszont olyan nehezen meghatározható kategóriákról, mint a nemzeti jelképek méltósága vagy a közerkölcs, nem lehet értelmes vitát folytatni. Ilyen homályos fogalmakra nem épülhet szabályozás. Ha ezek alapján bírságolnak, az teret enged az önkénynek. Problémásnak érezzük, még hogyha teljük fel, a törvényhozó hatalom jó szándéktól vezérelve szigorúan akarja szabályozni a médiát, ezt a túlbuzgó képviselők, tisztviselők a szabályok pontatlan megfogalmazása miatt a szabad véleménynyilvánítás ellen használják fel. Az a félelmünk, hogy Cenzúra! Az a félelmünk,
hogy 20 évvel a rendszerváltás után újra betilthatók és szankcionálhatók lesznek a sajtótermékek, amennyiben azok világnézeti felfogása, megjelentetett véleménye beleütközik szubjektíven értelmezett közerkölcsbe. A tartalmi szabályozás internetre, nyomtatott sajtóra való kiterjesztése egyértelműen azt az üzenetet hordozza, hogy akitől a frekvenciát nem lehet elvenni, azt gigászi, több 10 milliós bírságok kiszabásával működésképtelenné lehet tenni. Ez a törvény semmi más nem csinál, csak fenyeget és súlyosan sérti a közlés szabadságát. Kedves fiatalok, tisztelt... Kedves fiatalok, tisztelt egybegyűltek! 20 évvel vagyunk a rendszerváltás után. Rengeteget kell még tanulnunk a jogállamiságról, a szabad sajtó működésének kultúrájáról. Egy ilyen szabályozás azonban nemhogy segíti, de kifejezetten ellene megy ennek a folyamatnak. Értetlenül állunk az MTI vezérigazgatójának szavai előtt, miszerint az nem megy, hogy elfogadjuk a tisztséget, majd szembeszegülünk a megbízóval. Muhaha! Szerintünk meg az nem megy, hogy egy demokratikus berendezkedésű országban az újságíróktól lojalitást követel meg a hatalom. A központosított hírgyártás hiteltelen közmédiumokhoz vezet. Az sem megy! Igen, hát ha már itt tartunk, akkor az sem megy, hogy a médiatanács elnöke következmények nélkül megfogalmazhat egy olyan mondatot, mint az alábbi. A mostani szabályozási tervben a vélemény, a szólás és a sajtószabadság már nem öncél, hanem a közösség integritását szolgálja. Fontos hozzá... Valaki? Még valaki? Fontos hozzátennünk, hogy a jelenlegi médiatörvényt sem gondoljuk hibátlannak a szabad sajtó működése szempontjából. Olyan rendszert szeretnénk, melybe kevesebb beleszólása van a pártoknak és az aktuálpolitikának. Ehhez képest a mostani tervezet még inkább centralizálja a hatalmat a politika kezében. A kiegyensúlyozott média fékje és ellensúlya lehet a politikának. Egy ilyen szinten központosított... Utolsó lehetőségek. Egy ilyen szinten központosított felügyelet a kádári éveket idézi. Médiajogászok szerint ilyen centralizált, ekkora hatalmat gyakorló felügyeleti rendszerrel és szabályozási környezettel ma biztosan nem nyernénk felvételt az Európai Unióba.